Sziasztok srácok, Csabi vagyok. Ahogy ígértem, elhoztam nektek egy úgymond mini pack openinget. Kijött a BPL TOC, ahogy itt a jobb alsó sarokban láthatjátok. Erre gyűjtögettem a pakkokat a héten, sok SBC-t csináltam, hogy létre jöhessen ez a videó. Kijöttek új weekly objektívek is. Ugye TOC Domenico Criscito kártya szerezhető egészen egyszerűen, és a többi már igazából, hát ez a 10 meccses Dele Alli nem igazán vonz, rá Barca, Chelsea, Liverpool, stb. Majd ti is elolvashatjátok, ha beléptek a játékba. Igazából Team of the Week, semmi egetrengető. Van egy 89 Jacko, de semmi értéke nincs, ez a Idrissa Gueye kártya, és 40k körül mozog. Delikt megkapta a 4. informját, ami elképesztő, és hihetetlenül olcsó ez is. 50k környékén, 50-60k. De ugye megvan a 86-os verzió. Így áll most a csapatunk. Egy ütős CV-t és egy CM-et még keresek a csapatba, és akkor talán azt mondhatom, hogy kész az alakulat erre az idényre. De hát ugye megtartottam a Foot Champions Rewardot is, és amellett 20 egészen minőségi pakkot, amit most el is kezdünk nyitni lassan. 2 community TOTS playert is fogunk nyitni, az már egészen biztos. És elkezdjük a legrosszabb pakkal, akkor Tourer Gold Players Pack, ugye ez nem eladható. Ezt Gold Upgrade-ben csináltam. És csillan, de nem TOTS. Egy Ronaldo jöhetne. Ne. Ó, Uramisten! Uramisten! Hát micsoda kezdés lett volna! Micsoda kezdés lett volna! De nem fagyott be ugye a kép, nem volt késleltetés, tehát akkor már én tudtam, hogy ez nem lehet Ronaldo, de hát... Hát ez hihetetlen. Micsoda indítás lett volna, ha előre bejelentem is Ronaldót nyitok. Hát ez hihetetlen. Na, erős kezdés. Egyből egy board. Hát nyissuk itt a kisebb csomagokat. Először úgy gondolom. Ez nem bordos. Ami nem bordos, azt elnyomom igazából, azt ne nézzük végig. Kajubi. Az a Sampdoriás fiatalember talán érhet valamit. 900-ért gyorsan kipakolom. Többi az klub. Fú, kicsit megállt bennem az ütő még mindig. Hogy itt Ronaldót nyitunk. Untradable-be. Small Prime Electrum Players Pack. Második felvonás. Ebből sincs board, hát ezek nem igazán a legjobb csomagok, de ebből is nyitottam már jót. Lascelles, egy Benfica, ja, ez az a nem eladható csomag, ami Objectiveből jött, tehát ez megy a klub alapból. Aztán van még egy ilyen csomagunk, ha minden igaz. Így is van. Ez már eladható. Jó, ez sem board. Erős kezdés után nem jönnek a boardok. Gray, nagyon alacsony ratingű játékosok. Talán ez a Rostovos úriember. Hát ez 1001-be felpakoljuk gyorsan. Comper, őt még megnézzük gyorsan. 900, hát igazából. Jó, nem húzom tovább az időt. Na, hiszem a kisebb csomagok elfogytak, de nem biztos, nem van még. Van még egy, ami kisebb. Lesz a board. Ebből sincs board. Egyik kis csomagból sem jött a board. Kizárólag az upgrade packből. Egy Gigi Donnarumma és egy Klein. Ezek érhetnek valamit, de... Klein azért megy. Ha 3K-ért megveszik, akkor jó. A többiek klub kellenek a játékosok.
Nézzük meg, hogy van SBC. Nincs egyelőre. Valószínűleg akkor a hétvégén várható. Közben meg is vettek valakit. Igen, a Sampdoriás úriember elkelt egész gyorsan. 16 pak van még. Hát, ha nyitnánk egy tocot, akkor én azzal már teljesen elégedett lennék, mármint egy BPL-es tocot. Na nézzük talán a legrosszabb csomagot. Ebből biztos, hogy nem lesz board. Így is van, még ritka arany sem. Amire számítani lehetett, pontosan ez. Mexikó, jó, azok a bronzok már semmit nem érnek, igazából mennek a klubba. No. Természetesen ezeket a végén fogom nyitni, ami garantált TOTS vagy Inform. Jó, az a Premium Mix Players Pack. Igazából ez se valami rengető csomag. Nem. Eddig egy board. Eddig egy board. Hát az igazán jó csomagok még hátra vannak. Jó. La Ligás Remi. Jó, spanyol másodosztály, semmit nem ér. Na, kicsit jöhetnének már a boardok. Lassan, lassacskán. Prime Gold Players, Mega, igen, Rare, Jumbo, Premium, Jumbo. 3 Jumbo Premium, nyissuk a középsőt. Ezekből kb. Sosem nyitottam semmi értékeset. Ez egy vékony csomag. Hát igen. Eddig nem valami sikeres. Aki ér valamit. 2000. Hát akkor ezt el is passzoljuk. Jó, ez a klub. VLM jó. Sok chemistry style igazából. Jó. Hát majdnem Ronaldo után kicsit visszaestünk. No de, hát akkor folytassuk a következő 15K-s csomaggal. Ez is egy vékony csomag. Ezekből folyamatosan vékonyakat kapok. Defoe. Ó, Jürgen Klopp jöhet. Fitnessekre nagy szükség van. Jó, Engine is jöhet, Storari, megnézzük, hogy ére valamit gyorsan. Hát egy 800-ért felnyomjuk. Többi discard. Még nem sok profit. Jött. Utolsó 15K-s csomag. Vékony lesz vajon? Ez egy inform. Így van, ez egy inform. Argentin Striker. Fiorentina. Simeone. Az öreg Diego Simeone kisfia. Ugye, amint tudjuk. Biztos, hogy semmit nem ér. Hát igen, discard inform. Mindegy, hát ha el kell, ez már profit. Nagyon jó. Hopp, egy Shadow Chemi, azt majd megnézzük. Ez egy 4000 zseton minimum. Az transfer, Howard, biztos nem ér semmit. Jó. Discard. Na. Egy informál jött. Rare Gold Pack. Ebből nyitottam Informa Guerrero-t. Annó. Jön-e most valami? Nem. Fogynak a csomagok. Fogynak a csomagok. Borzasztó. Borzasztó ratingű játékosok. Rodrigo talán az SBC miatt, hát meglátjuk. El kell-e? 240 000 zsetonnál járunk. Megapack. Rare Players Pack. Prime Electrum. Nézzük ezt a Prime Electrumot. Hát ahhoz valamit. Egy board. Sima arany.
Francia CDM, és nem Kanté, hanem egy Enzonzi. Kantét is kinyitottuk már idén. Egyszer. Most másodjára nem jött össze. Hát talán ez a ausztrál ligás. Bizony, bizony, bizony. Ez egy szép kis összeget ér. Jó, Enzonzi és a többiek. Klub, ez discard, ez semmit nem ér. Megapackre, Players Pack, egész jó csomagok maradtak, szám szerint 9. Talán nyissuk a legrosszabbat, a 25k-sat. Ez is board, ez is sima arany. Ez is francia, egy RM, az pedig egy Dembélé, aki már nem sokat ér, viszont egy egész jó kártya. Szuper szabnak lehet használni, ahogyan mondják. Hát szerintem semmi, 8, 4, semmi. Jó, elrakjuk. Hertás ezüst talán. Valami, 1008, 1003, hát nem. Jó, klub. Romulo. Hát szerintem semmit, így van. Jó, Quixel. No, nyitunk-e BPL Tocot, az a kérdés. Prime Gold Players, nyissunk egy 45k-sat. Nyissunk egy 45k-sat. Egy vékony, úgy, de fájdalmas ezt nézni 45k-s csomagból. Stones, Fernando. Jó, ezek semmit nem érnek. Megnézzük ezt a Montpellier-s úriembert, hogy hát egy 700 zseton. Két mexikói ligás pedig szerintem semmit nem ér. No. Csökken az esély a Tocra. Real Electrum. Ez nagyon jó csomag, én azt gondolom. Ebből sok minden jött már, de nem most! De nem most! Istenért nem nyitottunk egy Ronaldót az elején. Hát az mekkora lett volna. Én még mindig itt tartok. Jó. Francia másodosztály. Jó, Ruiz, többiek. Klub. Ez kuka. Nos, mik van még? 2 megapack, egy 50k-s csomag, és ennyi. Amiből BPL Tots jöhet. Ugye ezek a VL rewardok, ez a 3 csomag. Nézzük az első megapacket. Megapackek se adják mostanában, hihetetlen. Hihetetlen. Semmi esély már szinte BPL Tocra. Ez a Beneventós úriember lehet, hogy nem. Már nem. Jó, legalább fitnessünk lesz egy csomó. Az mindig kell. Akkor az kuka. Bár csak egy Ronaldo jött volna. Jó, befejeztem. Nos, lássuk a következő megapacket. Ez már csillan, de nem inform. Igen, sima kártya. Holland, egy Robben, nem. Egy De Frey 84-es, ami hasznos lehet. Még, aki jönnek ki ratinges SBC-k, Sergi Roberto, ő se lehet rossz. 5, hát az elég alacsonyan van most az árak. Sergi Roberto, mindegy, megtartunk mindent. Ezt a Darby Kant is jobb hátvédet lecsekkoljuk gyorsan. 1000-1500 ér. Felpattintjuk. Hadd vigyék. Jó fitnessek, nagyon kellenek. És egy gyönyörű rövidhajú hölgy is a csomagban. Utolsó esély. A BPL Tocra egy 50k-s csomag. Nézzük. És nem tudsz, csak egy sima board. Ez pedig egy olasz CB, egy Barzai. Nem volt megakadás, tehát nem lehetett walkout.
egy Barzai jött, ami nem rossz, jött még egy, és megint Nani, és megint Nani. Hát ezt nem hiszem el. Jó, mindegy, ezeket, illetve őt felrakom, majd később megnézem. Nanit is, többi discard, tehát BPL TOC nem lesz. Az már biztos. Van két ugye Community TOC playeres csomag, amivel reméljük nem kapunk duplikétet. Igazából egy Chiellini jönne nagyon jó, vagy egy Jamie Vardy, vagy egy brazil CDM, nem jut eszembe a neve, úristen. Nézd már. Monakós, mindegy, azért is megnézem. Fabinho, jó, eszembe jutott, Fabinho. Na, tehát ezeknek örülnék, de igazából bárki jön, tök mindegy. Nézzük az elsőt, tehát elsőt otszunk ebben a videóban. Belga, Courtois! Oh my god! A legnagyobb rétüngű TOC a communityben. Thibaut Courtois 94-es. Hoppá! Hát igazából nem tudom, hogy... Hát most használjam-e vagy ne? Mert van egy Van der Saarom. Hát erre nem számítottam. Thibaut Courtois. Elképesztő nyitás. Hát... és BPL TOC. Jó. Tehát csak nyitunk BPL TOC-ot. Egy Thibaut Courtois jött. Jó. Huha. Jó. Nyissuk a másodikat. Ne belga. Ne, de tuti belga lesz. Ne belga legyen. Brazil. GK. Ó, két kapust nyitunk, nem hiszem el. Ez nem hiányzott. Jó, legalább nem duplicate. Két TOC kapus, hát nem hiszem el. Mezőnyjátékosokból senki. Jó, őt biztos, hogy nem fogjuk használni. De mindegy, menjen a klubba, és az utolsó csomag a Foot Champions Reward Pack, 4 piros inform, amit áprilisban adtak ki. Nézzük. Szép ez a csillanó. Brazil, CB. Oh. Na őt viszont ki akartam volna próbálni. 85-ös Marcelo. Nem tűnik rossznak. Nem tűnik rossznak, őt nézegettem. De nem akartam rádozni pénzt, most ki tudom próbálni. Hirtelen a beakadásban azt hittem egy Thiago Silva, nem tudom, hogy volt-e informja áprilisban. Mindenesetre ez egy Marcelo. Moses nagyon... Na, Moses nagyon jó. Egy Castillo és egy Adler kapusokat, nagyon jókat nyitunk ebben a videóban. 97-es fejelés, wow. Moses, ő nem rossz. Second inform, azt hiszem. És ez egy használható kártya. De hát ugye ott van már egy Zanettink. 87-es erő. Jó, és nézzük ezt a Marcelot. Jó, magas. Hát az a gyorsulás 66. 97-es erő. Ez nem egy rossz kártya. Ez nem egy rossz kártya, mindenképpen kipróbálom. Azért az Alissonért nagyon kár. Mert egy mezőnyjátékos nagyon jól jött volna. Nézzük csak a csapatot. Tolunk rá egy Shadow Chemit, én azt mondom, és kipróbáljuk.
Ide pedig ugye Courtois-t mindenképpen ki fogom próbálni. CM posztra keresünk még, talán Yaya Touré helyett egy illetőt. Viszonylag elégedett vagyok. Nyitottunk BPL tocot, de nem olyat, amilyet akartam. Nagyon jó az a Courtois. No de 20 perc megy a videó is, itt le is akarom zárni. Köszönöm mindenkinek, aki megnézte. Ha tetszett, elfogadok egy lájkot, vagy egy feliratkozást nyugodtan. Következő videóban találkozunk. Én Csabi voltam, sziasztok!